Mintál Tibort elsősorban ortopéd sebészként ismerik a pécsiek, sokan nem tudják, hogy sportol is, nem is akárhogyan. Idén három úszásnemben ugyanis részt vett a 35. orvosi világjátékokon Velsben, és három aranyéremmel tért haza, 50 méter pillangó, 100, illetve 400 méter gyors úszásnemekben. Úszó voltam fiatal koromban, és amikor elkezdtem dolgozni, akkor még maradt egy kis állóképesség, gyorsaság az előző életemből, és akkor a focista barátaim szóltak, hogy van ez a verseny, minden évben máshol rendezik, olimpiaszerű, tehát sok sportág versenyét rendezik egy helyen, és hogy menjünk el, mert Saint-Tropez-ben lesz jó helyen, nyáron jó buli lesz. És akkor 98-ban velük tartottam, focisták is nyertek, és én is, akkor még 25 évesen. És eltelt azóta 13-14 év, kicsit megöregedtem, kicsit másfelé ment az életem, kevesebbet sportoltam, de aztán eljött egy olyan pont, amikor úgy döntöttem, hogy ez az utolsó pillanat, amikor még visszatérhetek, aktívabb lehetek, különben elmegy a szekér, és készültem egy fél évet, és gondoltam, hogy ez egy jó apropó, akkor megpróbáljuk, hogy most mire elég ez. Folytatás mindenképpen tervezek, most egy kicsit más a motivációm, tehát itt most az aranyérmek megvannak, most az időeredményen szeretnék úgy javítani, hogy elégedett legyek vele, és nem csak az orvos olimpián, hanem egyéb nemzetközi versenyeken is jó eredménnyel tudjak szerepelni. Ehhez valószínűleg Finoncse Gábor olimpikon is segítségére lesz, aki az ausztriai versenyre való felkészülésben is kivette a részét. Úgy beszéltük meg, hogy három úszást, illetve három TRX-et tud beleilleszteni a munka mellett. Emellett volt még egy úgymond kikapcsolódó, feltöltődés foci edzése is. A foci edzésben én nem szóltam bele, az csak ilyen tényleg ilyen hobbiszerű. Az edzés programot azt úgy próbáltam összeállítani, hogy az ő verseny felkészülése, illetve a versenyre hozzunk úgymond egy csúcsformát. Egész jól sikeredett, voltak néha munkabeli nehézségek, de próbáltuk úgy összehozni, hogy maximálisan a csúcson legyen a végére. Volt egy kitűzött cél, időbeli cél ugye az úszáson belül. Egy 8-10 hiányzott a teljes kiteljesedéshez, de itt az évnek ez a része, hogy folytatjuk, és biztos vagyok benne, hogy el fogjuk érni azt a kitűzött időeredményt, amit szeretnénk. A most megszerzett három aranyérem tehát csak a kezdet. Egészen biztos, hogy Mintál Tibor nevével nem csak a sebészet területén találkozunk a jövőben.